Például, amikor le kell csavarnom a zenét, hogy be tudjak tolatni a kertbe. Régen, bezzeg, mindenki tudta, hogy hol járok. Na, nem csak azért, mert egy feltűnően csillogó pink Mini Cooperem van, egyébként eladó. Éljenek az egyterű anyakocsik! Hanem mert olyan szinten üvöltött benne a zene, bárhova mentem. Hogy tudják, hogy megérkeztem? Az például külön program volt, amikor kiálltunk gyakorlatra a tévébe az egyetem alatt, és mindenki így jelentkezett, hogy velem szeretne jönni, mert tudták, hogy az én kocsimban bizony mindig buliban. Azelőtt they see me rolling, they hating, most meg... Onnan tudni, hogy felnőtt vagy, hogy már egyszerűen, kajakra mondom, itt nincs időd zenélgetni otthon. Azelőtt, hogyha tudatni akartam a világgal, hogy mit érzek, bum, posztoltam egy zenét Facebookon. Hogyha el akartam mondani egy srácnak, hogy mit érzek, elküldtem neki egy zenét. I'm in love with the shape of you. Fú, de hányok ettől a zenétől. És sosem értettem, hogy hogy lehet, hogy játssza a rádió, játssza a tévé, és a szüleim még sincsenek napra kész a mai zenékből. Lassan ott tartunk, hogy nekem is meg kell kérni valami fiatalabb kis ficsúrt, hogy tegyen már fel jó zenéket nekem a kocsiba. Házfelújítás, szülnöm kéne, nincs időm a Fifth Harmony-ra. Give it to me, I'm worth it. És ez sem mai zene. Megértem, esküszöm, hogy anyáik miért nyúztak állandóan azzal, hogy vegyek már fel nekik zenét a kocsiba. És ha nem vettem, akkor 2 évig apa ugyanazt a tracklistet hallgatta. De a kedvencem az, hogy ők a mai napig azt a szóhasználatot használják, ez így nem értelmes. Tehát azt mondják, hogy vegyél már fel nekem zenét, ez úgy a szüleim generációja, de az egyel öregebb generáció az azt mondja, hogy tegyél már fel nekem egy zenét. Tudod, mint a Noah Bakelitet. Na most, hogy nem tudom, hogy mi lesz a jövőben, vagy mi van a jelenben, de valaki legyen olyan kedves, aztán kommentbe tegye már fel nekem a mostani menő zenéket. Amikor hiába szeretnék úgy egy hónapban egyszer mondjuk egy csajos vagy barátos estét, teljes képtelenség összehozni, hogy ráérjetek. Bocsi, nem érek rá, dolgozom. Bocsi, ma nem jó, ideg összeomlásom van. Bocsi, de már késő szólni a babysitternek. De ha nagy nehezen megoldjátok azt, hogy átjöjjön, és mondjuk tegyük fel a régi idők emlékére, csaptok egy csajos pizsi partit, a szociálról 9-nél tovább nem maradtok fent. Nekem például volt egy olyan barátnőm, aki rendszeresen azért jött át hozzám, hogy együtt aludjunk délután. De ez a legjobb program, nem kell egymáshoz szólni, nem kell egymás idegeit tépni, pihentek egyet, relaxáltok, minőségi időt töltötök együtt. És amikor a tetőfokára hág a hangulat, akkor valószínűleg éppen olyan témába vagytok, hogy ki mennyit keres. Vagy hogy ez a kurva kivel kavar az irodában. Azelőtt bezzeg általános iskolában az volt a legizgibb, hogy hajnali 2-kor ti még fönt vagytok, és tudja, hogy nem fekszetek le reggelig aludni. Most pedig tudja, hogy nincs kedvem reggel fölkelni. És ebből adódóan a legkielégítőbb szombatesti progi, hogy visszanézitek a való világot. Régebben ilyenkor mindig elkapott a FOMO. Aki nem tudja, FOMO, fear of missing out, tehát, hogy attól félsz, hogy esetleg valamiről lemaradt. Minden pénteken és minden szombaton nekem ott kellett lennem, ahol mindenki van. Az évek haladtával rövidült a miniszoknya, a magas sarkú sarkának a hossza pedig egyre csak nőtt. Ám ezt most már lecseréltük jó kis mackóra. Nincs is jobb annál, mint egy közös büntetlen zabálás. Most jobban felvillanyoz egy itthon töltött szombateste, mint annó a bucimaci külön száma. Pedig a bucimaci az szent volt. Gyerekek, akik valószínűleg nézik a YouTube-omat, keressetek rá, mi az a bucimaci. Kicsit retro a néni. Amikor szombat délután nem a ruhaboltok miatt mész a plázába, hanem hogy bevásárolja Spárba. Figyelj, ez mennyire igaz, amikor újra elkezdenek érdekelni a társas játékok.
Én nem tudom, hogy nálatok ez hogy volt, de én a magam nevében azt elmondhatom, hogy társasozni nagyon szerettem mondjuk olyan 8-10 éves koromig. Aztán jött a kamaszkor, nekem ugye akkor ott kellett lenni a koripályán, meg akkor tök ciki volt, hogyha valaki társas játékozott. És akkor most így 25 évesen, hogyha átjönnek a barátaink, nem pókerezni szoktunk, meg ilyen kemény játékokba belemenni, legjobb szóló. Imádok szólózni. És amikor rátetted azt a plusz 20 fel 4 kártyalapot, jobb, mint amikor a diszkóban a kedvenc számomat adták le. Jó, mondjuk ez kártya, de például a karácsonyra mit kértem? Jézuska, nagyon jó kislány voltam. Csak házasság nélkül estem teherbe. Amikor elkezdett szeretni azokat a zenéket, amik a szüleid kedvenc, rongyosra hallgatott zenéi voltak. Gondolok itt a Hungáriára. Ciao, Marina, jó lesz veled lenni újra. Vagy mondjuk az Ice, Ice, Baby-re. Így azon kapod magad, hogy Jézus, azonosulni tudok a szövegével. Amikor azért veszel felnőtteknek szóló színezőkönyvet, mert a terapeutád javasolta. Amikor már a pia nem egyenlő a féktelen bulizással. Lényegében azért piálsz egyedül otthon, mert nincs más választásod. Ha épp senki nem ér rá és magányos vagy, vagy csak szereted magadnak bemesélni azt, hogy napi egy pohár bor az az éltető erő, egy üveg. A heted is szar, úgysem fogyok le, örökre szingli maradok. Hát akkor olyan, amikor eljutsz arra a szintre, hogy nem tud lenyűgözni egy fuckboy. Just in case, hogyha nem tudod, hogy mi az a fuckboy, akkor lent a leírásban találtok egy linket az egyik blogbejegyzésemről, ahol pontosan elmagyarázom, hogy mi, vagy ki, vagy milyen állatfaj ez a fuckboy. És már nem attól lesz szexi egy pasi, hogy flagmás szinte alig akar veled szóba állni, hanem rendesen az a pornó számodra, hogy látod, jól bánik a gyerekekkel. Na hát ez lett volna az én kis listám most így gyorsan, röviden, tömören, hogy mit is jelent számomra a felnőtté válás, de szerintem rengeteg mindent kihagytam. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy egyetértetek-e velem, és a véleményetekre írjátok le, hogy mi az, amit kihagytam, vagy mi az, ami abszolút hülyeség volt ebben a listában. Okosodjunk együtt büszke felnőttekként! Ha esetleg valakire ráismertél, akkor ne felejtsd el neki mindenféleképpen elküldeni ezt a videót. Persze az is könnyen lehet, hogy mondjuk ott a boros résznél valaki véletlen magára ismert. Biztos kevesen vagyunk ezzel. Minden esetre eddig elfelejtetted volna, akkor ne felejts el feliratkozni. Ezen felül kövessetek Instagramon, Facebookon. Most pedig megyek és kihúzatom a fogam, mert felelősségteljes anyuka leszek.